Hello, szia! Egy olyan kérdésem lenne, miért fontos az egészségünknek a víz bejuttatása a szervezetünkbe? Hidratáció, mondjuk a meleg miatt, hogy ne legyünk rosszul, ne kapjunk félbutát. Teljesen jó. Nagyon szépen köszönöm a válaszodat, és még egy kérdésem lenne, hogy hasznosítjuk újra a vizet? Víztisztítóval, ha Igen. mi lemegy a csapból, víztisztítóval szokták újra hasznosítani, vízzel kimossák és tisztítóval. Tökéletes a válaszod. Egyetlen utolsó kérdésem van. Egy emberi testnek mennyi vizet kell meginnia egy nap az életben maradáshoz? Ö, Vagy mennyi inkább az egészséges literbevitel? 2 liter, ha jól tudom, vagy 2-3, tökéletes. Nagyon szépen köszönöm, legyen szép napod. És a fiataloknak mit üzen? Inkább a cukros, löttyös üdítőket igya, vagy inkább éljen egészségesen és vizet igyon? Éljen egészségesen és vizet igyon. Nagyon. Egy olyan kérdésem van, bárhol vagy a világon, nagyon el vagy fáradva, már nem jutottál innivalóhoz, se vízhez, se üdítőhöz már több órája, melyiket választanád, egy energiaitalt, vagy egy üvegvizet? Csak a mentes víz. Nagyon jó a válaszod, köszönöm szépen. Én köszönöm a lehetőséget. Kérdésem lenne, miért jó számunkra a víz, és hogyan hasznosítjuk újra azokat? Hát, hogy ne száradjunk ki, Igen? és újrahasznosítani, például mosogatni. Nagyon jó válasz. Nagyon szépen köszönöm.